a gép? Persze, elvállalom. Indulok. Most egy magkertbe fogok bemutatni önöknek, hogy hogyan is váltanak. Ez mi volt? Hát ennek annyi. De büdös vagyok, rám férne egy tusolás, egy jó zuhany, amit még az öreg afántól tanultam. Soha ne akarnak egy ilyentől jobbat. Megyek a reptérre, ott várnak a cuccaim. Vár a főszállítsam. Az erdőben találkozunk.